Učimo se madžarščina. Tema lekcije: kopalnica. A WC csésze. Straniščna školjka. A WC ülőke. Straniščna deska. A WC papír. Toaletni papír. A WC papírtartó. Držalo za toaletni papír. A mosdó. Umivalnik. A csap. Pipa. A zuhany. Tuš. A zuhanyfej. Glava tuša. A fürdőkád. Kat. A bidé. Bajd. A fürdőszobai tükör. Kopalniško ogledalo. A fürdőszobai szekrény. Kopalniška omarica. A fürdőszobai polc. Kopalniška polica. A törölközőtartó. Držalo za brisače. A törölközőakasztó. Kavelj za brisačo. A zuhanyfüggöny. Zavesa za tuš. A fürdőszobaszőnyeg. Kopalniška preproga. A törölköző. Brisača. A fürdőlepedő. Kopalna brisača. A kéztörlő. Brisača za roke. A mosdókendő. Umivalna krpa. A fürdőköpeny. Kopalni plašč. A szappan. Milo. A kézmosó szappan. Milo za roke. A szappanadagoló. Dozirnik mila. A szappantartó. Posodica za milo. A fogkefe. Zobna ščetka. A fokrém. Zobna pasta. A fogkefetartó. Držalo za zobne ščetke. A fogmosó pohár. Lonček za zobno ščetko. A sampon. Šampon. A balzsam.
Balzam. A tusfürdő. Gel za tuširanje. A fürdőszivacs. Kopalna goba. A hajszárító. Sušilnik za lase. A csap. A zuhanyfej. A zuhany. Želite zavedno ohraniti te besedo spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.